Először eltávolítjuk azt a fedelet, ami tartja azt a szűrőt, ami a lakás elszívott levegőjét szűri. A levegő áramlása a csonkból megy a hőcserélő felé, tehát úgy kell a szűrőkeretet behelyezni, hogy a keret vastagabb része néz a hőcserélő felé, ahogy természetes módon a beáramló levegő neki nyomja ennek a peremnek a szűrőt. Ezután felasztjuk azokat a csavarokat, ami azt a lemezt rögzíti, ami légmentesen szorítja a hőcserélőt a házhoz. Széthúzzuk a tálca fűtés csatlakozóját, ezt a piros lemezt kihúzva fellazul a szűrő, ami a friss levegőt szűri. Hőcserélőnek a zárját elmozdítjuk, és kint is van.